routolás az Android telefonok esetében lehetséges, tehát ha kaján vigyorral bámulod most a képernyőt, egyik kezedben egy iPhone-t szorongatva, másikban egy Lightning kábelt, akkor van egy rossz hírem. Lényegében rendszergazda hozzáférést kapsz a kis kütyüthöz, mathathatsz a rendszerfájlok között, mókolhatod akár a hardware teljesítményét is, átfogó biztonsági mentést csinálhatsz, stb. Emellett számos app követel root jogosultságot, vagyis superuser hozzáférést. A routerás azonban nem mindig egyszerű folyamat, és lássuk be, átlagos felhasználóknak semmi szükségük rá. Mondhatni, enélkül is élhettek teljes és boldog életet. Ezért a teljes kontroll megszerzése csak haladó felhasználóknak ajánlott, és csak akkor, ha tényleg szükséges, és kizárólag saját felelősségre. A rendszerből történő frissítés valószínűleg nem fog működni rootolt telefonokon, azonban a routolás visszafordítható. De miért? Miért routolunk akkor mégis? Mi most itt azért routolunk, mert, mint az előző videókból kiderült, előfordul, hogy a hőnáhított romunkat csak nyitott bootloaderrel tudjuk futtatni, és közben a Google Pay és egyes banki alkalmazások nem hajlandóak majd működni. Az én általam tesztelt, itthon vásárolt telefonok, amik eredeti, azaz stock ROM-ja Global vagy Global EEA, azok minden globál variánssal tökéletesen működnek, visszazárt bootloaderrel is. Azonban, ha emlékszünk, volt róla szó, hogy a Kínából ide csalogatott Mi-11 Ultránk nem volt hajlandó elindulni lezárt bootloaderrel, csak és kizárólag akkor, ha a számára oly kedves kínai ROM futott rajta. Ilyenkor az van, hogy ha akarunk magyar nyelvet, akkor vagy kinyitjuk a bootloadert és teszünk rá egy Xiaomi EU ROM-ot, vagy globál, illetve EE ROM-mal használjuk és nem zárjuk vissza azt. Xiaomi EU-val nekem eddig mindig hibátlanul ment az NFC fizetés is, és a banki alkalmazások is, azonban a kínai telefonon globál ROM-mal ezek jó eséllyel azt mondják, hogy biztonsági okokból nem fognak elindulni. Ha mi makacsul ragaszkodunk a globál ROM-hoz, akkor itt jön képbe a routolás. Ha ugyanis a Magisk segítségével routoljuk a telefont és helyesen állítjuk be a dolgokat, akkor átmegy majd a SafetyNet ellenőrzésen, és szerencsétlen naiv banki appok mit sem sejtve boldogan futkorásznak rajta. Kezdjünk hát bele! Az áldozat ismételten az Mi-10T Pro, de a Magisk routolás minden modellen, minden ROM-mal működik. Javaslom, hogy váljunk fejlesztővé itt a menüben, és állítsuk is be a fejlesztői beállításokat jól, ha bármi balul sül el, így még vissza tudjuk hozni az életbe a kis téglánkat. Leszettem pár banki alkalmazást, hogy lássuk, hogy itthon vásárolt telefonnal minden teljesen hibátlanul fut. De hogy ez ne így legyen, ezért gyorsan routoljuk is a telefont, beírjuk, hogy Magisk Download. Rákattintunk erre a linkre, legörgetjük egészen a letöltés gombig. Mindent elfogadunk és mindenbe beleegyezünk, ez lesz most a motto. Letöltés után File Manager, mivel először indítjuk, ezért feldob pár kérdést. Látjuk ott is egyébként a Recent alatt, de bevegyünk inkább a Download mappába, és ott is van az APK. Az APK ugye, amit tudunk installálni a telefonra, meg is tesszük azt, gyorsan elfogadjuk itt a dolgokat, visszaszámolunk, stb. Majd leokézzük. Megnyitás után látjuk itt a dolgokat, de még minden szürke ott alul, tehát ez azt jelenti, hogy fenn van ugyan az applikáció, de a telefon még nem rootolt. Ezért aztán bemegyünk megint a letöltések mappába, ugye Downloads, hosszan nyomva tartjuk, és átnevezzük a fájlt. Eredetileg ugye APK, mi ezt áthelyük zip fájlra. Oké. Mondja, hogy ez nekünk nem lesz jó, de jó lesz. És egy elegáns mozdulattal szépen kikapcsoljuk a telefont. Ha valaki még mindig nem tudná, hogy kell fastboot módba tenni a telefont, akkor figyeljétek Groot kezét, ugye bekapcsoló gombot és a hangerő lefele gombot nyomjuk meg, szívecske alakot formálva a kis kezünkből. Hopp, és ott van. Csatlakoztatjuk a számítógéphez és a tvrp.img-hez navigálunk a parancssorban. A CD ponttal megyünk visszafele és CD könyvtárral pedig előrefele. Ha meg vagyunk, akkor beírjuk, hogy Fastboot Devices, ezzel megnézzük, hogy csatlakoztatva van a kis telefonunk, majd Fastboot, Boot,
tvrp.img. Azért csak boot, mert én nem akarom flashelni ezt a TVRP verziót, amúgy is biztonságosabb így. Ekkor a telefonunk betölti ezt a kis TVRP-t, hogyha neked a töltőképernyő más, ne aggódj, ez egy ilyen verzió. Ez a főmenüje. Irányomunk, hogy install, downloads és magisk.zip. Itt elhúzzuk jobbra, nekem ez csak harmadikra sikerül, a tok miatt valószínűleg, vagy mert béna vagyok, azt nem tudom, és szépen befresselni nekünk a Magisk-et. Itt egy kicsit várni kell. Ezután nem kell wipe, csak simán reboot. Most, hogyha rányomunk a banki alkalmazásokra, akkor látjuk, hogy Revolut nem támogatja a rootolt eszközöket. A Budapest Bank, őneki szerintem semmi baj nincs, mert nem fogta fel, hogy mi történt, de igazából vagy működik, vagy nem. Tehát némelyik banki alkalmazás menni fog, többi pedig nem. A Cibis kiírja, hogy valószínűleg rootolva van az eszközünk, vagy valami módosítás történt, ami miatt nem biztonságos futtatni. És az OTP az most furcsa módon nem, pedig az OTP nagyon hisztis szokott lenni, de most itt nem. Most persze nem. Tehát 4-ből 2. És ha most megnyitjuk a Magisk alkalmazást, akkor azért némi változást észrevehetünk. Egyrészt ott van az Uninstall Magisk nevű gomb, másrészt alul a 4 ikonból most már minden 4 aktív. Bemegyünk az áruházba, és beírjuk, hogy Safety Net. Itt letöltjük ezt a másodikat, Yet Another Safety Net valami, Yet Another Safety Net Attestation Checker. Szép neve van, Jasnac. És futtatjuk az ellenőrzést, látjuk, hogy fail. Ugye itt ez azt jelenti, hogy jó eséllyel nem fognak működni a biztonsági appok, tehát amihez kell a safety net, és javasolja is, hogy rakd vissza a gyári romot, és zárd le a bootloadert. És csak, hogy biztosra menjünk, letöltjük még a root checkert is. Ez pedig majd megmutatja nekünk, hogy rootolva van, vagy nincs rootolva az eszköz. Mindent elfogadunk, mindent aláírunk. Root engedélyt kér egyébként, azt megadjuk neki, grant, és ott van szép zölden, hogy rootolva van a telefon. Oké. Mondjuk ez gyanús volt, hiszen rootoltuk, de azért elkönyveljük győzelemnek. Ezután megkeressük alul a linket a leírásban a SafetyNet Fix nevű kiegészítőhöz. Ez egy Magisk modul egyébként. Majd megnyitjuk újra Magisket, és beállítjuk a megfelelő beállításokat. Az egész bétát bekapcsoljuk, majd az Enforce Deny Listet is, és a Deny Listet pedig megszerkesztjük szépen, ugye CIP bankot, Budapest bankot, Google Pay-t is hozzáadjuk. Ezek igazából azok az applikációk, amik elől el akarjuk rejteni azt, hogy rootolva van a telefonunk. Ezután rányomunk, hogy modulok, ugye modules, és szépen fölinstaláljuk ezt a most letöltött SafetyNet Fix modult. Újraindítás kér, megadjuk neki, újraindul a telefon. Ha most visszamegyünk a Magisk alkalmazásba, akkor a modulokon belül látjuk, hogy aktív a SafetyNet Fixünk. Megnézzük, hogy az applikációkat elmentette-e. Deny List, és ott vannak a banki appok és a Google Pay. Ha akarod, akkor hozzányomkodhatod még itt a Google alkalmazásokat is. Igazából teljesen mindegy, de én hozzáadtam. Ezt azért csináltam egyébként,
Mert hitelesítetté akarom tenni a Google Play-t. Ugye a device is not certified, azaz nem hitelesített, ezen majd mindjárt javítunk. Rányomunk újra a kis Safety Net Checker applikációra, amit most szedtünk le, és itt már látjuk, hogy mind a kettő átment a teszten, nem javasolja, hogy csukjuk be a bootloadert, nem javasolja, hogy csináljunk bármit, úgyhogy ez most nekünk jó, és amint látjuk, a Ciba alkalmazás hiba nélkül fut, és a Revolut is. Most már nem sír. Ezek amúgy is mentek, de azért ezekre is rákattintottam. Ez is jó. Budapest Bank az még mindig nem tudja, mi folyik körülötte. Egyébként érdekességképpen, amikor csináltam videót, néha nem működött a Budapest Bank, néha működött. Eleinte az OTP is sírt nagyon, tehát ez mindig változó. Azért, hogyha ilyen bootloaderünk van és Kínából származó telefonunk, akkor lehet, hogy érdemes mindenképpen megcsinálni ezeket a lépéseket. Végül pedig nézzük a Google Play-t, a Play áruházat, beállításoknál, About, és még mindig nincs hitelesítve. Ezt úgy tudjuk javítani, hogy hosszan rányomunk, App Info, vagyis applikáció információ, és töröljük az összes adatot. Ugye most már, amikor újra felteszi magát, akkor megint ellenőrzi, és most már futni fog hitelesítve a Google Play. Itt lehet, hogy várni kell egy pár másodpercet, pár percet, de látjuk, hogy most már device is certified, azaz most már hitelesítve van. Ha pedig teljesen tutira akarunk menni, akkor a Magisk appot el is rejthetjük, így a legszemfülesebb alkalmazások sem fognak panaszkodni miatta. Ezt a beállítások között tehetjük meg Hide the Magisk App néven, beírunk egy bármilyen nevet, és mostantól ugye ez lesz, rozsomák lesz a kis nevünk. Nem tudom miért pont rozsomák, gondolom az az állat jól rejtőzködik, fogalmam sincs. Itt végig kísér minket, ugye oké, engedélyezzük, stb. És hogyha jól csináltuk, akkor az alkalmazás listából, ugye nekem alkalmazás fiókon van, teljesen eltűnik a Magisk, és csak egy rozsomákot látunk ott. A kezdőképernyőn ugyanúgy ott van a rozsomák, tehát rákattinthatunk, és ezzel előugrik majd nekünk a Magisk, de a többi alkalmazás ezt nem látja. Köszönöm szépen a megtisztelő figyelmeteket, ha bármiben segítségre van szükségetek, kövessetek Discordon, írjatok sok-sok szép kommentet, lájkoljátok ezt a videót, iratkozzatok fel, stb. Találkozunk, ha találkozunk.